Mastroveld Smart 480Q inverteres, automata akkumulátortöltő és indító. Ez a berendezés 12, illetve 24 voltos töltőfeszültséggel rendelkezik. A maximális töltőáram 80 A, mellyel akár 800 Ah-órás savas, zselés vagy AGM akkumulátort is tölthetünk. Az indítóáram 480 A, mellyel könnyedén indíthatunk személyautót, vagy akár kis teherautókat is. Rendelkezik 12/24 voltos intelligens akkumulátorérzékeléssel, ventilátoros hűtéssel, szigetelt testcsipeszekkel, állandó feszültségű csepptöltéssel, automata töltés megszakítással, impulzusos akkumulátorjavítás funkcióval, fordított polaritás elleni védelemmel, rövidzár elleni védelemmel, felügyelet nélküli töltés lehetőségével. 1,5 méteres szigetelt testcsipeszek, illetve 1,5 méteres hálózati kábel jár hozzá. A tartozékok csatlakoztathatók, a mérete is rendkívül csekély, 33x25x12 cm. Ellentétben a korábbi tradicionális indítókkal, ennek a terméknek a súlya mindössze 5,4 kg. Az akkumulátort nem szükséges a járműről lecsatlakoztatni a töltési folyamat ideje alatt. Amennyiben a töltőcsipeszeket korábban már az akkumulátorra helyeztük, automatikusan megindul a töltési folyamat. Amennyiben szükséges, a töltés megkezdése előtt a készülék automatikus regenerálás, azaz akkumulátorjavítás funkciót indít, de ezt lehetőség van manuálisan is kapcsolni, melyet az alsó gomb megnyomásával tehetünk meg. Regenerálás befejezését követően automatikusan megkezdődik a töltés, de az alsó gomb megnyomásával manuálisan is lehetőség van a töltésre. A készülék kijelzi a töltőfeszültséget, illetve a töltőáramot. A töltőáram mindig az akkumulátor töltöttségi szintjének megfelelően változik. Azonban lehetőségünk van kézi töltőáram beállításra is, melyet a felső gomb megnyomásával tehetünk meg. A töltőáram lehet 20 A, 40 A, illetve 80 A. Függetlenül a manuálisan megadott töltőáramtól a készülék a töltési folyamat alatt automatikusan visszaáll az optimális töltési áramra, ezzel megvédve a töltendő akkumulátort a károsodástól. Azonban nagy segítséget jelenthet mély merült akkumulátorok töltésének megkezdésekor. A töltés befejezését követően a folyamat automatikusan leáll. Amennyiben az akkumulátoron hagyjuk, folyamatos csepptöltés funkcióba vált át, tehát ahogy az akkumulátor merül, a töltő folyamatosan szinten tartja azt. Amennyiben járműindításra szeretnénk használni, csatlakoztathatjuk a jármű akkumulátorára, vagy közvetlenül annak indítórendszerére. Az indítás megkezdéséhez a Start gombot szükséges megnyomni. Ezt követően igyekezni kell 10 másodpercen belül elvégezni az indítási folyamatot.